Gyarlóságomat kell először megvallanom, ugyanis kaptam egy látást Istentől, de nem osztottam meg, csak a közvetlen családban. És most, hogy ez néhány nappal ezelőtt volt, és most, hogy a kiáltó szó hasonló dolgokról beszélt, most megszégyelvén magam felveszem ezt a videót. Ezt a rajzot már egyébként akkor egyből lerajzoltam. Isten azt mutatta meg, hogy olyanok vagyunk, mint a matematika órán rajzolt gépnek nevezett ábra. Nem tudom, emlékeztek-e rá? Ebben a gépbe valamit bedobtunk, a gépben történt ezzel a valamivel valami, és valami más jött ki a gépből. De nem csak számok, hanem formák, mindenfélék voltak itt. És ugye ki kellett nekünk találni, hogy hát az ismeretlen részt. Az embert hasonlította ehhez nekem Isten. A bemenet, az a bemeneti nyílás, az a szem. Egyértelmű, hogy a szemünk által kerül a belénk egy csomó minden. A világi dolgokat szemléljük, és azok eljutnak az agyunkba, ott feldolgozódnak, és nagyon nagy része ezeknek a világi dolgoknak, sőt, ha csak a világra tekintünk, akkor egyértelmű, hogy csak a világi dolgokkal lesz telve a fejünk, és az lemegy a szívbe. Onnantól kezdve a magunkénak érezzük, és ezt hirdetjük. És mivel hirdetjük? Hát a szánkkal. És meg is van ez a gépszerű körforgás, a bemeneti és a kimeneti nyílás, a belső rész pedig az agyunk és utána a szívünk. A Bibliában az áll, hogy amivel csordultig van a szív, azt szólja a száj. Hát ez az, amit megmutatott az Úr. Vigyázz, hogy mire nézel, ember. Hogyha a világot szemléled, akkor azzal lesz telve a szíved. De választhatod azt, hogy az örökké valóságra, Istenre figyelsz, az ő szavára, és azzal lesz csordultig a szíved, és akkor nem tudsz másról beszélni.